bizottság mai ülésén. Megállapítom, hogy a bizottsági tagok közül 3-an vagyunk jelen. Barna József képviselő úr jelezte távollétét. A jegyzőkönyvvezetőnek Mihály András urat kérném fel, illetve a jegyzőkönyv hitelesítőnek Misnyovszky Regina képviselőasszony. A napirendi pontokat megkapta mindenki, meglátta mindenki. Egy olyan kérdés érkezett hozzám, hogy a 11-es napirendet vegyük az elejére. Ezzel a módosítással, hogyha elfogadjátok, akkor kérem, hogy szavazunk napirendi pontok elfogadásáról. Köszönöm egyhangon. Akkor kezdeném a 11-es napirendi ponttal, döntés a jelzőrendszeres házi segítségnyújtás program további működtetéséről. Előterjesztőt kérném. A jelzőrendszeres házi segítségnyújtás ugye már 2010 óta működteti az önkormányzat, és tavaly év végén érkezett az SOS központtól egy megkeresés, hogy a működési költségek meg az eszközök cseréje miatt ugye emelni szeretnék az árakat, amiket eddig ugye a szerződés alapján fizettünk. És ennek kapcsán fölmerült, hogy ugye mivel van a Gondos Óra program, és a Gondos Óra program keretében is lehetőség volna a jelzőrendszeres házi segítségnyújtás működtetésére, ugye ugyanazokkal a készülékekkel, amivel a Gondos Órát működtetik, hogy akkor így kedvezőbben tudnánk ezt a továbbiakban működtetni, és ezért tettünk arra javaslatot az előterjesztésben, hogy akkor szüntessük meg az SOS központtal a szerződést, és akkor a Gondos Óra központtal, a kormányzati szolgáltató központtal kössünk együttműködést, és akkor a Gondos Óra program keretében biztosítjuk továbbra is ezt a szolgáltatást a férfiaknak. A eszteinek a kollégái, a gondozónők, akik kijárnak a idősekhez fölmérték, és ez nem okozna az időseknek problémát, hogy akkor másik eszközt használnának a továbbiakban, ha ez a döntés születik. Köszönöm szépen. Van-e bárkinek kérdése? Illetve annyiban kiegészíteném, hogy ugyanúgy a polgárőrség végezni az éjszakai ügyeletet és gondolom szállítást a helyszínre. Köszönöm szépen. Más kérdés esetleg hozzászólás? Jó, látom nincs. Akkor Pótváros önkormányzat képviselőtestület a pénzügyi bizottságban elnézést. Döntés a jelzőrendszeres házi segítségnyújtás program további működtetéséről megnevezésű 26-os számú anyagot elfogadásra javasolja. Aki egyetért, kérem készfeltartással szavazzon. Köszönöm szépen. A következő napirendi pontunk akkor rendeletalkotás Pótváros önkormányzat 2024 évi költségvetéséről szóló 3/2024-es önkormányzati rendelet 4-es számú módosításáról. Felkérem Kvanti Gábor urat, hogy ismertesse a napirendet. Igazából itt nem szeretnék sok mindent hozzáfűzni, ez alapvetően egy technikai módosítás, ugye miután magának a módosításnak a dátum, ugye ez egy 2025. február, ugye ez értelemszerűen végrehajthatatlan van az értelemben, hogy 24 évben már nem tudunk se kiadást eszközölni, se bevételt beszedni, hiszen elmúlt. Ez lényegében az éves költségvetési beszámoló, illetve a 24. évre vonatkozó zárszámadásnak a technikai előkészítése. Köszönöm szépen. Van-e ezzel kapcsolatban bárkinek kérdése, hozzászólása? Megállapítom, hogy nincs. Akkor Pótváros önkormányzat képviselőtestület pénzügyi bizottsága rendeletalkotás Pótváros önkormányzat 2024 évi költségvetéséről szóló 3/2024-es önkormányzati rendelet 4-es számú módosításáról megnevezésű 31-es számú anyagot elfogadásra javasolja. Egyetért, kérem készfeltartásra szavazza. Köszönöm szépen. Következő napi rendünk
Az önkormányzat 2021 évi költségvetési rendeletének megalkotása. Felkérném a gazdasági vezetőurat a megismertetésére. Köszönöm szépen a szót. Itt már nem tudom ígérni, hogy rövid leszek. Ugye ez egy nagyon összetett történet. Ugye azt kell látni, illetve az első gondolatom az lenne, hogy most igazából egy hosszú folyamatnak a vége felé tartunk. Ugye ez a folyamat indult egy költségvetési koncepció megalkotásával, ezt követően készítettünk, illetve a testület elfogadott az átmeneti gazdálkodásról szóló rendeletet, és nagyjából a tervezési folyamat a költségvetési rendelet megalkotásában teljesül ki, vagy teljesedik. Én most visszamennék az elejére, ugye a költségvetési koncepciónál ugye azt szoktuk mondani, hogy alapvetően ez már évek óta nem jogszabályi kötelezettség. Én úgy gondolom, hogy a költségvetési tervezés megalapozása szempontjából azért ennek van jelentősége, hiszen a költségvetési koncepcióban kerül lefektetésre mindazon elv, illetve szabály, amelynek mentén, vagy amely figyelembevételével kell egyébként mind az átmeneti gazdálkodásról szóló rendeletet, illetve a költségvetésről szóló rendeletet megalkotni. Itt most nem akarom újból elmondani azt, amit akkor mondtam, amikor a költségvetési koncepciót tárgyalták a bizottságok, illetve a képviselőtestület, de ugye néhány mondatban összefoglalva, hogy itt arról van szó, hogy egy olyan költségvetést illik, illetve kell összerakni, ami megalapozott, kellően pessimista abban az értelemben, hogy figyelembe veszi azon bizonytalansági tényezőt, ami az önkormányzati gazdálkodást körülveszi, és hogy igazából azt preferáljuk, hogy pozitív meglepetésnek örülünk, negatív meglepetést pedig igyekszünk elkerülni. Ugye mire gondolok, hogy bizonytalan, hogy itt évek óta van egyfajta sajátos világgazdasági, geopolitikai helyzet, itt minden hektikusan mozog, infláció, energiaköltségek, stb. Illetve hát a belső szabályozás is tartalmaz egy csomó bizonytalanságot. Ugye amikor az átmeneti gazdálkodásról szóló rendeletet tárgyaltuk, akkor ugye igazából két fő bizonytalansági tényezőt emeltem ki. Az egyik ugye a normatív támogatásokkal kapcsolatos bizonytalanság, a másik pedig a iparüzési adó szolidaritási hozzájárulással kapcsolatos kérdéskör. Na most ugye a normatív támogatások tekintetében valamivel előbb vagyunk, de nem szűnt meg teljesen a bizonytalanság. Ugye a normatív támogatások azok, amelyek fedezik nagyjából az intézményhálózatnak a működését. Ide majd még vissza, nagyjából még vissza. Jó, akkor mondom most a nagyjából részt. Tehát úgy kell elképzelni, hogy összességében olyan 3,5 milliárd forintba kerül az intézményhálózat fenntartása, ugye ebben benne van a közös önkormányzati hivatal, illetve az úgymond egyéb intézmények, mint a GESZ, az óvodabölcsőde, az eszei, a művelődési ház, illetve a könyvtár. Tehát ez nagyon kerekítve 3,5 milliárd forintot tesz ki ennek az éves finanszírozása azon a minőségi szinten, amit ugye jelenleg ismerünk, és ezzel szemben pedig 1,4-1,5 milliárdos normatíva finanszírozás, 1,2 milliárdos normatíva finanszírozás van a 3,6 milliárdra, tehát mondhatjuk azt, hogy nagyjából egy olyan 45%-a van lefedve normatív finanszírozással az összes kiadásnak, tehát ehhez vastagon zsebbe kell nyúlni az önkormányzatnak, hogy azt a színvonalat, amit jelenleg ismert, hogy ezt ugye fel tudjuk tartani. Ez nem bizonytalanság, ez tény, ez egyébként nagyjából évek óta így van, nem gondolom, hogy ebben a tekintetben nagy javulás lenne várható, tehát ehhez hozzá kell szokni, hogy minden évben ezeket a kötelezettségeket ugye ki kell tudni termelni. Na most a bizonytalanság az ugye úgy néz ki, hogy néhány éve igazából ez a normatíva megállapítás 3 lépcsőben történik, van egy kiindulópont, majd pedig úgynevezett 2 lépcsős kiegészítő normatíva támogatásban
születik döntés, illetve épül be a központi költségvetésből az önkormányzati költségvetésbe. Ugye az első lépcső a néhány éven át tartó kötelező pedagógus béremelés miatti kiegészítő támogatás, illetve az eddigi években a minimálbér, illetve a garantált bérminimum emelés kötelező jellege miatt is kaptak az önkormányzatok kiegészítő támogatást. 2025-ben a mai napig ez a lépcső egyelőre hiányzik. Nem tudom, hogy ez meg fog-e valósulni vagy sem. Jelenleg azzal számolunk, illetve az került beépítésre a költségvetésbe, amiről biztosan tudunk. Tehát ugye ez az egyik úgymond bizonytalansági faktor, a másik pedig a iparűzési adó, illetve a szolidaritási hozzájárulás tekintetében egy új szabályozás került bevezetésre. A szolidaritási hozzájárulásról mondanék egy-két gondolatot, mert ez visszanyúlik jó pár évvel ezelőttre. Ugye ez akkor keletkezett, amikor a tankerületi központok, TIK-nek hívták, fokozatosan az iskolákkal kapcsolatos úgymond feladatokat átvette. Ugye volt egy első lépcső, amikor a szakmai feladatokat vette át a tankerületi központ, ez alatt úgymond az oktatás szakmai felügyelete, illetve az iskolákban dolgozó pedagógusok és egyéb alkalmazottak munkabéréről volt szó. Ezután egy darabig, néhány éven keresztül az önkormányzat finanszírozta úgymond a technikai működtetését az iskolarendszernek, értem ez alatt a energiaköltségeket, karbantartást és egyéb ilyen dologi jellegű történeteket. Ez, ha jól emlékszem, 2017-től ez a feladat is átkerült a tankerületi központokhoz, és úgymond ennek ellentételezése szempontjából azt mondván, hogy hát ezzel micsoda hatalmas kiadásoktól szabadulnak az önkormányzat, létrehozták a szolidaritási hozzájárulás intézményét, aminek ugye az volt a célja, hogy ezek az összegek bekerülnek egy nagy kalapba, és abból így országos szinten szétterítve finanszírozódna az iskoláknak ez a fajta működtetési fenntartása. Na most tudni kell, hogy a szolidaritási hozzájárulás összegszerűsége az úgy jön ki, hogy ez kötve van egy számítási mechanizmussal az iparűzési adóhoz, az figyelembevételre kerül a kérdéses önkormányzat úgynevezett adóelő képessége, az azt jelenti, hogy mekkora az egyfőre eső beszedett iparűzési adó az adott önkormányzatnál. Ugye minél magasabb ez az érték, tehát úgymond minél sikeresebb az önkormányzat az iparűzési adóbeszedése tekintetében, annál nagyobb százalék értékkel számítódik ki az iparűzési adóhoz képest ez a bizonyos szolidaritási hozzájárulás. Na most ugye eddig ez úgy nézett ki, hogy növekedett az iparűzési adó, ugye értelemszerűen, hogyha ott növekmény van, akkor növekedett a szolidaritási hozzájárulás. Azt kell tudni, hogy eddig ennek a növekménynek nagyjából a felét elvitte, tehát az iparüzési adó növekményének a felét elvitte a szolidaritási hozzájárulás növekménye, és a maradék azért az ott maradt az önkormányzatban. Na most ugye idéntől bevezetésre került egy olyan szabályozás, hogy ezt a növekményt be kell fizetni az önkormányzatnak egy úgynevezett területfejlesztési alapba, ami egy ilyen, hát kicsit ilyen Pest megyés vagy kistérségi alap, amiből elvileg valamekkora visszaosztás majd lesz előbb vagy utóbb az önkormányzat részére, amiből jelenlegi tudásunk szerint kötött pályás olyan értelemben, hogy nem szabadon választott különféle fejlesztések esetleg megvalósíthatóak, de jelenleg nem tudjuk ennek a konkrétumát. Tehát ez megint egyfajta bizonytalanság, itt megint ugye a költségvetés összeállításánál azt választottam, hogy a pessimistát verzió, aztán majd örülünk, hogyha lesz minek. Tehát ugye nagyjából ezek a bizonytalansági faktorok, tehát így jutottunk el a költségvetési koncepciótól átmeneti gazdálkodás költségvetés. Itt még az átmeneti gazdálkodásnál megemlíteném, hogy ami tétel abba beépítésre kerül, azt ugye tovább kell vinni a költségvetési anyagba, tehát ez egyébként megvalósul. Most egy másik elv, vagy egy másik módszer, hogy a költségvetést tervezzük, az ugye abból indulunk ki, hogy mekkora bevételek
várhatóak az önkormányzatnál. Ebből levonjuk az úgymond kötelezően megvalósítandó feladatokra vonatkozó kiadásokat. Tehát ugye nem mondhatjuk azt, hogy bezárjuk az egyik óvodát, vagy most innentől kezdve nem lesz bölcsödénk, vagy műfázunk, vagy valami, vagy hivatalunk akár. Tehát ugye ebből levonjuk azt, hogy a működés fenntartása, egy másik levonandó tétel az áthúzódó beruházások, amelyek már megindultak 2024-ben, de kötelezettségvállalások miatt azokat előbb-utóbb ki kell fizetni, tehát ugye az is levonásra kerül, és ami ezután marad, arról lehet úgymond az éppen aktuális képviselőtestületnek gondolkodnia, hogy akkor azt mire szándékozik költeni. Tehát most is ez volt a megközelítés, hogy kiindultunk az úgymond zsákutcás dolgokból, ahol nagyon nincs miről beszélni, ez van, és akkor ami marad, arról lehetett üzletelni. Na most ugye tudni kell, hogy itt az előbb említett bizonytalanságok, illetve mozgástérszűkülés miatt, hát nem mondhatnám azt, hogy itt egy hatalmas összeg maradt, amiről itt lehetett álmodozni, valamekkor összeg maradt, de igazából azt mondom, hogy annyira nem jelentős. Kicsit visszamennék így a bevételek kiadásokhoz. Ugye a bevételeknél ugye az egyik legnagyobb kupac az úgynevezett normatív támogatások, ott a költségvetés összeállításánál kötelező beállni arra a szintre, amit a kincstár közöl, ugye van egyfajta önkormányzati adatszolgáltatás a kincstár felé, ebből a központi költségvetési törvényben szereplő feladatmutatókkal kijön egy számítás, és akkor kijön, hogy a különböző feladatterületekre a központi költségvetés mennyi támogatást biztosít, tehát itt nekünk meg kell egyeznünk a kincstári összeggel. Ez alátámasztott, ez fontos. Ugye egy másik nagyon jelentős bevétel halmaz a helyi adók, ugye az iparüzési építmény, illetve telekadó. Itt igyekeztem pessimistán tervezni, mert sose lehet tudni. Vélelmezhető, hogy nem rossz a helyzet, de ahhoz ugye bizonyos dolgoknak meg kell valósulni. Május végén fogjuk látni, hogy a fotonadózó vállalkozók mekkora iparüzési adót vallanak be a 24. évre. Ott bármilyen meglepetés lehet, tehát itt mindenképpen megint csak az óvatos becslés a szükséges, tehát nagyjából ezek a bevételek, áttérnék a kiadásokra. Én egyelőre külön választanám a GESZ, Óvoda Bölcsőde, Eszei Könyvtár, Művelődési Házat, a hivataltól és az önkormányzattól. Először kezdem a GESZ és az egyéb intézményekkel kapcsolatos dolgokról. Ugye itt tudni kell, hogy itt 5 külön költségvetési szervről beszélünk, vagy jogi alanyról. Itt Fóton egy olyan fajta költségvetési tervezési gyakorlat alakult ki az elmúlt, hát akár 10 évben, nem tudom én hány évben, hogy alapvetően a GESZ-en kívüli intézményekben, a kérdéses intézményben dolgozó munkavállalóknak a bérköltsége van betervezve, és az ahhoz kapcsolódó járulékok, dologi kiadás minimálisan, és az intézményeket érintő dologi kiadások azok a GESZ költségvetésében szerepelnek. Természetesen egymástól elkülöníthető módon, tehát a könyvelés az úgy valósul meg, hogy költséghelyenként külön kerül nyilvántartásra, hogy most melyik intézménnyel kapcsolatos dologi kiadásról beszélünk. Itt ugye a dologi kiadások között a két legjelentősebb tétel, az egyik a különféle közműköltségek. Ott ugye a közművek tekintetében elektromos áram, illetve gázzal kapcsolatosan ugye minden évben lefolytatódik egy közbeszerzési eljárás, annak előbb-utóbb vége van, ott születik egy nyertes, kialakulnak ezen közművek esetében a tarifák, egy szokásos éves mennyiségi becsléssel ezek a tarifák ezeket összeszorozzuk, és akkor így jön ki, hogy a különböző intézményekben a közművekkel kapcsolatos kiadások hogy alakulnak. Egy másik jelentős kiadástétel a közétkeztetés, ami egyébként a GESZ költségvetésében van, ott megint közbeszerzési eredményekre alapozunk, tehát itt megint egy
kimondottan pontos számítás születik, még a személyi jellegű kiadásokhoz visszatérve, hogy itt az utóbbi években megsokszorozódott a jogviszonyok fajtája, hogy most közalkalmazott, most pedagógiai alapon, egészségügyi jogviszonyban, stb. Vagy MT-ben, mint a művelődési ház. Itt minden külön területnek megvan a pontos számítási módszere, hogy a munkabéreket hogy kell kikalkulálni, ebben most nem szeretnék belemenni, csak annyit akarok ezzel mondani, hogy nem egy hasonlítés van, hogyha tavaly ennyi volt, akkor nagyjából ennyi, hanem tudjuk, hogy kik dolgoznak, milyen engedélyezett álláshelyek vannak, azok milyen státuszok, és akkor ebből egész pontosan emberre vetítve kalkuláljuk ki a bérköltségeket, tehát megint csak azt mondom, hogy kimondottan pontos számítás van itt a költségvetési anyagban szereplő összegek mögött, és egyébként pedig nagy általánosságokban ugye megnézzük, hogy mi volt a bázis a dolgomi kiadásoknál, illetve az adott feladattal kapcsolatosan milyen élőszerződéseik vannak. Abban megint konkrét havi díjak, vagy különféle tarifák vannak, amelyeket szintén figyelembe veszünk, tehát itt egy nagyon apró lépkors és precíz számítás van itt a sarokszámok mögött. Hát nagyjából ennyi. Még egy pár szót, hogy milyen mellékletek vannak a költségvetési anyagban. Ugye ez nem egy szabadon választott gyakorlat, hanem különféle jogszabályok szabályozzák, hogy milyen tartalmi elemeket kell a költségvetési rendeletben bemutatni, milyen témakörökre kell kitérni, ezeket milyen struktúrában vagy megjelenési formában kell prezentálni. Ugye hát látható az anyagban, hogy vannak ilyen bevételi kiadási főtáblák, van az anyagban egy önkormányzati összesítő, ami úgymond egy konszolidált számítás, illetve a minden egyes összességében 7-es darab költségvetési szervetet, önkormányzati hivatal és a másik 5 külön költségvetési szervenként a bevételek, illetve kiadási előirányzatok. Meg kell emlékezni adósságot keletkeztető ügyletekről, esetleges hitelfelvételről, ami az jelenleg a mi önkormányzatok esetében ilyen nincsen, beruházásokat bemutatjuk részletezve, felújításokat, egyfajta cashflow számítást, hogy a bevételek, kiadások havonta hogy alakulnak, egy összehasonlító táblázat, hogy mi volt 2023-ban a tény, mi az, amire várunk 2024-ben, mint teljesítési adat, illetve hát mi maga a 2025-ös terv. És van egy utolsó, úgymond olyan értelemben utolsó, hogy a 17. táblázat, és amúgy az anyag 70. oldala, ami arról szól, hogy a költségvetési évet követő 3 évben milyen bevételekkel, illetve kiadásokkal számol az önkormányzat. Na most itt zárójában annyit mondanék, hogy igazából a 25-ös évet sem volt könnyű megbecsülni, de ott én azt mondom, hogy ez egy megalapozott becslés, még a 26-ra is kitekintünk, ott is azt mondom, hogy nagyjából látszik, hogy ott majd mi fog tudni megvalósulni. De ugye ilyen változó és bizonytalan környezetben, hogy mi lesz 27-ben és 28-ban, ez tulajdonképpen igazából, ezt kötelező megjelenítenem, de én azt mondom, hogy lehet, hogy pont nem így lesz. Tehát ez egy kötelező tartalom jelent, de itt az akármi is lehet című dolog. Na most itt viszont sajnálatos módon észrevettem a anyag átnézésében, hogy ebben az utolsó táblázatban, a 28-as oszlopban, ott benne maradt egy képlethiba. Itt a jegyzőkönyvi hűség kedvéért itt bediktálnám, hogy a 28-as év oszlopban az úgynevezett felhalmozási támogatásokhoz kapcsolódó helyes összeg az 531.701.434 forint, és a közhatalmi bevételek az pedig 5.432.800, ezt a hibát a másik bizottságon is elkövettem, de még egyszer neki tudok. 5.432.881.022 forint a helyes összeg. Biztos. Itt annyit hozzátennék, hogy a költségvetést egyébként a könyvvizsgálókkal levizsgáltatjuk, ez a vizsgálat megtörtént. Ezen túl egyéb számszakhiba, hála Istennek nem maradt benne. Ugye annyiszor nézzük, de elvileg
most jók vagyunk, a könyvvizsgáló jelentés készül, ami azt fogja tartalmazni, hogy a jogszabályi előírásoknak megfelelően került összeállításra a költségvetési anyag, és ugye ez a szokásos szóhasználat, hogy rendeletalkotásra alkalmas. Én bízom benne, hogy ez a költség vagy könyvvizsgáló jelentés még ezen a héten elkészül, de legkésőbb ezt ki tudjuk osztani egyébként a testületi üléssel. És amit még mondanék, hogy itt két dologról kell döntenie majd a képviselőtestületnek, egy határozatról, illetve egy rendeletalkotási javaslatról. A határozati javaslathoz azt fűzném hozzá, hogy a Magyarország gazdasági stabilitásáról szóló törvény évek óta előírja, hogy a képviselőtestületnek határozatban meg kell állapítania a költségvetési évet követő 3 évben várható saját bevételek és az esetleges adósságok keletkeztető ügyletek nyomán kialakuló kiadási kötelezettségek várható összegét. Ez nagyon bonyolult, ez konyhanyelven annyit jelent, hogy ha lenne adósságok keletkeztető ügyletünk, ami alatt mondjuk egy hitelfelvételt kell érteni, akkor úgymond az adósság szolgálati teher, az hogy alakulna. Na most nálunk ez nullás, de erről meg kell emlékezni, és ennek a határozatnak a költségvetési rendelet elfogadását megelőzően kell megszületnie, ezért van ilyen furcsa módon, hogy általában egy előterjesztésben rendelettel kezdünk és határozati javaslatok vannak utána. Itt most ez egy fordított sorrend, előtte van a határozati javaslat, majd pedig záróként maga a rendeletalkotás ezt a gazdasági stabilitásról szóló törvény ezt így írja el. Csak ennyi. Ez volt a bevezető. Úgyhogy remélem, hogy nagyjából mindent elmondtam. El tudnak ezt még egyszer? Visszafelé. Köszönöm szépen a szót. Azt azért egyébként még érdemes hozzátenni, hogy ugye azért egy örökölt adottsággal rendelkezünk most. Közel 2 milliárd forinttal kevesebbel vettük át a kasszát, mint az előző városvezetés az azt megelőzőtől. Most, hogyha azt beszorozzuk az a kevéske inflációval, ami az elmúlt 5 évben generálódott, akkor a kumulált szám az nagyjából 2,8 milliárd forint lenne. Ennyivel kevesebb pénz volt a kasszában, mint amiben ők átvették. Tehát az idei évi költségvetés az nem feltétlenül a repülőrajtról szól, hanem a stabilitásról. Úgyhogy nyilvánvaló, hogy ez most nem feltétlenül egy olyan költségvetés, ami egyébként még nem lehet finomítani, nem lehet felülvizsgálni. De mivel 56 000 intézményünk van, rengeteg költségvetési sor, a jegyző úr is, osztályvezető úr is, a pénzügyi bizottság asszony is nagyon sok energiát beletett, hogy részletesen áttekintse egyébként a költségvetéset, meg mi is mellesleg. Valamilyen szinten már oda jutottunk el, hogy néha ilyen 100 000 forintos forralásokhoz rohantam be az osztályvezető úrhoz, hogy akkor ezt is húzzuk le. Valószínűleg a legnagyobb örömére. Ez az idei év tényleg arról szól, hogy tényleg lássuk az év végéig, hogy meddig tud a takaró. És meg szeretném köszönni mindenkinek, aki részt vett a költségvetési rendelettervezet megalkotásában. Szerintem azért egy-másfél évnek még el kell telni ahhoz, hogy teljesen finom hangoljuk a rendeletünket. Nem az idei éveset, hanem az évre létre megalkotott költségvetésünket. Úgyhogy köszönöm szépen mindenkinek, hogy kell ezzel kapcsolatban. Köszönöm szépen. Van bárkinek még részrevétele? Nekem lenne egy pár apróság, csak egyrészt én is szeretném megköszönni a hivatal összes dolgozójának, akik részt vettek az anyag összeállításában sok-sok munkájukat. Pár meg igen, illetve a másik, hogy az intézményvezetők munkáját is köszönöm, ugye tudtunk egyeztetni az összes intézményvezetővel,
Itt nekem nagyon kellemes meglepetés volt a könyvtár körüli, a könyvtár működés, ez az a kapcsolatos működési rend. Amit negatívunként kell megemlítenem, ez egy apróság igazából, de azt gondolom, hogy azért mindenképpen meg kell említenem, hogy a művelődési házban azt az információt kaptam, hogy vasárnaponként azért nincsenek színházi programok, mert a vasárnap az egyházi. Én azt gondolom, hogy egy önkormányzati fenntartású művelődési háznak az egész közösséget kell szolgálnia, és nem világnézeti vagy vallási alapon kell eldönteni, hogy mikor szervez programokat. Szerintem a vasárnap az egyik legfontosabb nap a családok szempontjából, amikor egy színház, egy közösségi programnak az elmaradása, az szerintem hiányzik a művelődési ház programjából. Tehát én nagyon örülnék, hogyha ezen lehetne változtatni. Amit még megemlítenék, még pár javaslatom lenne, ígérem, hogy rövidre fogom. Az egyik ugye, hogy a város 127,5 millió forint támogatást ad különféle szervezetek részére, tehát céljelleggel juttatott működési célú támogatást. Ezeket is megnéztük a 24-es elszámolásokat. Itt is szeretném jelezni, hogy a hivatal kollégáinak nagyon szépen köszönöm a nagyon-nagyon precíz munkáját, mert ezek az anyagok tényleg nagyon szépen össze vannak rakva. Én egy olyan javaslatom lenne, hogy esetleg a város honlapján a hatályos támogatási szerződések akár egy ilyen fül alatt fel legyenek sorolva, hogy esetleg meg lehessen ezeket tekinteni, mert most is a honlapon különféle helyeken meg lehet találni, de így egyben sehol nincs meg, tehát hogy ez szerintem nagyon jó lenne a transzparencia szempontjából, hogy az éppen aktuális támogatási szerződések bárki számára egy helyen hozzáférhetőek legyenek. A másik javaslatom az lenne, hogy megnéztük ezeket a támogatásokat, volt például a Fóti Római Katolikus Gondviselés Óvodának a támogatása, ami egy több mint 9 millió forintot állítottunk be, gondolom tavaly is körülbelül ennyit kaphatott. Igen. Azt láttam, hogy ez a tavalyi 2024-es évben ez a gyerekeknek étkezési támogatás került elszámolásra. Itt igazából bennem utólag merült fel az, tehát itt is teljesen rendben volt az elszámolás, minden irat szépen be volt csatolva, csak bennem az merült fel, hogy nem kapnak az egyházi fenntartású intézmények is állami normatívát a gyermekek étkeztetésére, és hogy ezt szerintem mindenképpen kontrollálni kellene, hogy nehogy egy duplikált támogatásról legyen szó. Én azt feltételezem, hogy erről nem lehet szó, mert ez egy elég komoly hiba lenne, de mindenképpen pont emiatt szükségesnek tartanám azt, hogy az összes támogatási szerződés az lehet, hogy újra kellene gondolnunk, mert át kellene azt gondolni, hogy biztos arra van-e szükség, hogy egy óvodában minden gyermek kapjon ingyenes étkezést. Nem a félreértés ne essék, tehát nem arról beszélek, hogy sajnálnám a gyerekektől az étkezést, hanem azt gondolom, hogy mivel véges a keret, ezért lehet, hogy érdemes lenne valahogy úgy átnézni ezeket a támogatásokat, ezt a támogatási rendszert, hogy a valóban ténylegesen rászorulókhoz jobban eljussanak ezek a támogatási összegek. Ennyi zárul nekem az észrevételem. Nem tudom, hogy ezekkel kapcsolatban van-e valakinek észrevétele. Nincs. Köszönöm szépen. Akkor a szavazásra térnénk rá. Itt a harmadik napi rendi ponttal kapcsolatban. Portváros Önkormányzat Képviselőtestület Pénzügyi Bizottsága az önkormányzat 2025 évi költségvetési rendeletének megalkotása megnevezésű 32-es számú anyagot elfogadásra javasolja. Aki támogatja, kérem, tegye készfeltartással szavazni. Köszönöm szépen. Akkor a Igen, csak egy mondatot a jegyzőkönyv hűség miatt elfelejtettem mondani, hogy amit
mondtam, hogy a helyes összegeket a 17. táblával, ez az alapjavaslat része, tehát ezt külön nem kell szavaztatni, hanem mint hogy a kapásból ez az anyag lett volna kiküldve, és akkor így bocsánat. Jó, köszönöm szépen. Akkor átérnék a 4-es napi rendi pontra, a rendelet módosítása a lakások és helységek bérbeadására, elidegenítésére, valamint a hasznosítással összefüggő díjakra vonatkozó szabályokra vonatkozóan. Felkérném jegyző urat, hogy ismertesse. Köszönöm szépen. Az előterjesztésben látszódik táblázatos formában a javaslat az új 25 évi díjakról. Ugye 3 különböző kategóriában szociális, költségelmű és piaci alapú összegeknél itt látszódik, hogy egy 15, 25, illetve egy 30%-os emelésre teszünk javaslatot. Ezen kívül az előterjesztés és a rendelettervezet is tartalmazza, ugye, amit a pénzügyi bizottság is kér, hogy a bérleti díjakat a KSH által közzétett fogyasztói árindex mértékével ugye minden évben egy emelés történjen, úgyhogy ebből épül össze a rendelettervezet. Köszönöm szépen. Van-e bárkinek kérdése? Javaslat a hozzászólásra? Nincsen, köszönöm. Akkor átérnék a szavazásra. A rendelet módosítása a lakások és helységek bérbeadására, elidegenítésre, valamint a hasznosításra összefüggő díjakra vonatkozó szabályokat vonatkozóan megnevezési 29 számú anyagot a pénzügyi bizottság elfogadására javasolja, kérdezőt kérem készfeltartásra szavazni. Köszönöm. Az 5-ös napi rendi pontra térnék. Rendelet alkotása képviselőtestület áldóházott hatásköreit érintő egyes önkormányzati rendeletek módosításáról. Felkérném jegyzője urat, hogy ismertesse a napi rendet. Köszönöm szépen. Ennek 2 része lenne. Az egyik része ilyen javítások, amik a támogatásos rendeletünket, illetve a sportrendeletünket érintően, még ezekben a rendeletekben a PEGB lett megnevezve, mint hatáskör gyakorlója, ezeket javítottuk, illetve az előbb tárgyalt költségvetési rendeletnél tárgyalt hatáskörök beépítését az SMS-ben tartalmazza. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Van-e bármilyen kérdése észrevétele? Akkor a határozatokra térnék. Pótváros önkormányzat képviselőtestületének pénzügyi bizottsága rendeletalkotása képviselőtestület átruházott hatásköreit érintő egyes önkormányzati rendeletek módosításáról megnevezésű 17-es számú anyagot elfogadásra javasolja ki. Egyetért kérem szavazni. A 6-os napi rendi pontunk beszámolva az önkormányzat 2024 évi közbeszerzéseiről, valamint döntés az önkormányzat 2025 évi közbeszerzési tervéről. Felkérem jegyzőurat a napirend ismertetésére. Köszönöm szépen. Ugye itt ennek 2 része van, ugye az első körben ugye részleteztük azt, hogy a 24 évben milyen közbeszerzéseink voltak, és ezek milyen eredménnyel zárultak, illetve ugye van egy kötelező feladat, a 25 évi közbeszerzési tervet ugye március 31-ig el kell fogadni, és ezt közzé is kell tenni. Ezt tartalmazza az előterjesztés. Köszönöm. Köszönöm szépen. Van-e bárkinek kérdése észrevétele? Akkor szavazásra bocsátanám. A Pótváros önkormányzat képviselőtestületének pénzügyi bizottsága beszámol az önkormányzat 2024 évi közbeszerzéseiről, valamint döntés az önkormányzat 2025 évi közbeszerzési tervéről megnevezésű 28-as számú anyagot elfogadásra javasolja ki. Egyetért kérem készfeltartásra szavazni. Akkor a 7-es napi rendünk. Beszámol az önkormányzat 2024 évi költségvetésről szóló rendelet környezetvédelmi keret sorának javításával, továbbá javaslat az önkormányzat 2021-től 2025 évekre szóló környezetvédelmi programja alapján a 2025 évi környezetvédelmi intézkedési terv tartalmára. Felkérem jegyzőurat, hogy ismertesse. Köszönöm. Ennek is ugye 2 része van. Ugye a 24 évi költségvetésben ez a környezetvédelmi keretet ugye be lett építve a költségvetés elfogadásával. Ennek a megvalósulását tartalmazza ugye a beszámoló, és ennek
a maradvány összegét, illetve a 25 évben ugye a rendeletük alapján kötelezően vagy képzendő környezetvédelmi alapnak megfelelően ez az intézkedési tervet tartalmazza. Itt volt erre egy kerekasztal is, ahol elég részletes egyeztetések zajlottak a különböző érintett civil szervezetek között, főleg ugye a 25 évi keretek felhasználására, vagy hogy hogyan álljon ez össze, és ennek megvalósulására. Köszönöm szépen. Van-e bárkinek kérdése, észrevétele? Nincsen. Akkor szavazásra bocsátom. Pótváros Önkormányzat Képviselőtestület Pénzügyi Bizottsága beszámol az önkormányzat 2024 évi költségvetésről szóló rendelet környezetvédelmi keret sorának felhasználásáról, továbbá javaslatot az önkormányzat 2021-től 2025. évig terjedő időszakra szóló környezetvédelmi programja alapján a 2025. évi környezetvédelmi intézkedési terv tartalmára megnevezésű 24-es számú anyagot elfogadásra javasolja ki. Egyetért kérem készfeltartásra szavakon. Köszönöm. 8-as napi rendi pontunk. A beszámoló a Hóti Közszolgáltató Közhasznú Non-Profit Kft. 2024 évi üzleti tervének 4. negyedéves teljesüléséről, a Kft. Megbízásos beruházási tevékenységéről. Felkérem a ügyvezető urat, hogy ismertessék. Korábban, tehát a tavalyi évben kifutó projekteket lezártuk, itt volt a piac, új piac, az egyik, illetve a hiányzó a másik, ami most került átadása. Jelen pillanatban 4 olyan projektünk van, ami fut. Az egyik a Somlyó-tó, és a Somlyó-tónál a sétánynak a befejezése körbe. Erről a erdészettől megkaptuk a múlt hét csütörtök, illetve szerdán a állásfoglalásokat, határozatokat. Tehát ez mehet tovább, mert ez volt, amit megfasztottak. A másik gyalogátkelőhelyek, azok pedig a Indómikus, ez a Keleti Márton utcán. Keleti Mártonnál egy dupla gyalogátkelőhelyről van szó, amit közvilágításra is meg kell oldani, ezért a közúttal kell, hogy konzultáljunk, és egyen földek pedig az egy egyszerű gyalogátkelőhely, ami abból célból kerül a projektben, hogy mennyivel tudta a gyalogos átmenő forgalom, és az, amit biztonságos átmenő tud tenni igazából. A másik az az objektum, ami korábban egy zeneiskola volt, most ott ugye a használatba vételt az akadálymentesítés miatt nem tudjuk megkapni. Arra 2 lehetőség van, én legalábbis 2-t látok. Az egyik egy akadálymentesített följárat, ami úgy történhet, hogy a lépcsőt megfelezem, és a lépcsőnek az egyik fele az, amit lehet használni akadálymentesített mozgás céljából, tehát tolókocsival fel lehet venni rajta, vagy pedig egy liftet építünk, ami költségesebb. Na most, ami problémás ebben az egészben, hogy a lépcső az majdnem, hogy az úttestre jön le. Tehát ott majd ezzel valamit tenni kell, illetve ki kell építeni egy olyan parkolót, amely a mozgássérülteknek a céljait szolgálja. Ennek az épületnek van egy másik bejárata hátul, amit korábban használtak, akkor talán még ez takarékszövetkezet volt pénzintében. Na most ott a parkolási lehetőség sokkal optimálisabb. Tehát, hogyha ott építenénk parkolót, akkor maximum azt a lehetőséget kell meghagyni, hogy körbe tudjanak jönni, és akkor ugyanis lehet használni a bejáratot, vagy azt a bejáratot is használni, és akkor odaépíteni a roppant parkolót. Egy van följebb, de azt nem használhatjuk erre a célra, hiszen ennek megvalósulni az említett épület objektum környékén kell. Nagyjából a többi azok napi tevékenységek, amikkel folyamatosan foglalkozunk, tehát nem lehet ez kapcsolódó futóprojektek. Igen? Érdemes szerintem egyébként egy-két mondatban bemutatni azt, hogy milyen telephely fejlesztések voltak az utóbbi néhány hónapban, amit a telephelyfejlesztés kell. Igen, köszönöm szépen a kérdést. A KFC az elmúlt hónapban olyan jellegű telephelyfejlesztések történtek, mint például ki lettek építve elektromos
töltőállomások, ebből 4 darab. Most ehhez kapcsolódóan egy 22 kW-os napelemence kerül föl, ami ugye energetikai szempontból azért jelentős megtakarítás. A másik, hogy ami igazából nem a telephez kötődik, de a személyi állományhoz, ők folyamatosan vannak iskolázva, most is egyébként Salgótarjánban vizsgáznak, tehát folyamatosan iskoláztatjuk őket, kisgépkezelő, nehézgépkezelő, favágó, ez mindez azért, hogy minél több területen tudjuk őket foglalkoztatni. Egy munkacsoportot is létrehoztunk előben, ez pedig azért, hogy az önkormányzatnak az objektumait, ami felújításra szorul, azokat ezzel a munkacsoporttal el tudjuk végezni ezeket a feladatokat, tehát nem kell külső segítséget igénybe venni feltétlenül. Illetve beszereztünk egy emelőkosaras járművet, ami szintén nagyon sok megtakarítást, nagyon sok pénzt fog tudni. Ugyanis a favágás, ahogy én néztem a munkalapokat, és beszéltem is azokkal a cégekkel, illetve azzal a céggel, aki a fát vágtak, hát én találtam olyan tételeket benne, amit igazából nem értettem. Tehát, hogy egy favágásról egy emelőkosaras autónak a bérletügyet belírják, az rendben van. Pont ezért vettünk egyet, hogy ez ne történjen meg, mert eléggé magas összegeket kértek. És nem üzemórára számoltak, ami a számomra furcsa volt, hanem köbméterre. Tehát ez. Na de hogy mit keres benne az alpin munka, azt viszont nem értem. Tehát az alpin munka az egy költérpáron való mozgás és munkafolyamzés, munkafolyamatot jelent. Kerültek bele ilyenek. És ezek ne ismétlődjenek, így inkább kiképezzük a saját munkatársainkat, illetve szerzünk be olyan eszközöket, amelyekkel ezeket a munkákat el tudjuk végezni. Bekerült elég sok kemény fa a favágásokból kifolyólag, ami korábban nem volt bent az úton, én legalábbis nem láttam, és ezek azok a fák, amelyeket szociális alapon a város, hiszen a városnak a tulajdona van a fa, ki tudunk osztani az arra rászorulóknak. Én körülbelül ennyit tudnék elmondani, hogy ha bármilyen jellegű kérdés van, akkor szívesen fogadom is. Köszönöm szépen. Van-e bárkinek még kérdése? Nekem annyi kérdésem lenne, hogy a Somló-tó körüli sétánynak a befejezésével kapcsolatban korábban a lakosság részéről elég nagy felhördülés volt, ez biztos, hogy környezetvédelmi szempontból jól lett kitalálva, még az előző városvezetés által, és csak ezt kérdezném, hogy ezzel végül mi lett a helyzet. Köszönöm szépen. Ugye a közbeszerzési keretszerződés terhére követett a tókörüli sétánynak a beruházása. Ugye az önkormányzat jelentett akadályközlést, mert a munkavégzés megkezdése előtt egy adott föld vagy erdőterületen elfelejtették kivonni erdőbesorolásból az adott földító részét. És egyébként az önkormányzatnak most körülbelül 3 millió forintjára került, hogy ezt az x 100 négyzetmétert kivonta erdőbesorolásból. És mivel ez már egy elkezdett munka, hiába nem értek vele egyet, én magam sem a műszaki tartalommal, mivel már egy beszerződött közbesz eljáráson vagyunk túl, ezért ezzel a műszaki tartalommal kell befejezni a sétányt. Jelezve lett a Pentának, aki ugye a fővállalkozó, az akadályközlésnek a megszüntetése, úgyhogy elméletileg néhány héten belül folytatják a munkálatokat, és ahogy lehetett látni ősszel is, hogy azért nem kevés fát ültettünk el a tótító területére, tavasszal egy héten befejeződik a sétánynak a kivitelezése, utána egy nagyobb cserésítés és ősszel pásítás várható. Szóval amit ígértünk, hogy amennyi fát kivágnak, annak 3-szorosát fogjuk elültetni ott, az valószínűleg az idei őszével egyébként megvalósul. Tehát még annyi, hogy a Vásonyfót projekt keretében el is lett ültetve egyébként 138 fa a különböző közterületekre, tehát ez már a tavalyi évnek a produktuma, ami nyilván ebben az évben természetesen folytatódik. És 15 év. Igen. Köszönöm szépen.
Akkor ha nincs más kérdés, Lehet egy kérdésem? Igen. Köszönöm a szót. Egy olyan kérdésem lenne, hogy régi téma a nagy fótállomásnak a Újfalu felüli oldalán a lépcső akadálymentesítés. Van abban fejlemény, a Mozgáskorlátozók Egyesülete elég régóta szeretné ezt, hogy ez megvalósuljon, hogy legalább a törvényességnek megfelelően legyen akadálymentes az az oldal is. Köszönöm, megadom a szót polgármester úrnak. Író Zoltán képviselő úr szavaival értem visszamegyek a KH-hoz. Az önkormányzatnak nem volt ott kötelezettsége sem lépcsőt építeni, sem akadálymentes lejárót építeni. Mivel a MÁV úgy gondolja, hogy a másik oldalon ez megoldott. Tehát nem volt törvényi kötelezettség az önkormányzatnak akadálymentesíteni. Ugye amikor október 1-én átvettük a város vezetését, rá néhány hétre az a lépcső kihelyezése került, és megkezdődött a tervezése a mozgáskorlátozó lejárórámpának. Mivel a S71-es vasútvonal fejlesztése kapcsán azért a MÁV-val is kellett egyeztetni ezzel kapcsolatban, a közúttal is kell egyeztetni ezzel kapcsolatban, mint 83 másik szakhatósággal, ezért a tervezési folyamat már a vége felé jár, és azt követően tud egyébként megkezdődni a kivitelezése. Az volt Perec képviselő úr is, Acél Sándor alpolgármester úr is, meg még jó néhányan, amikor a mozgáskorlátozottak egyesületének szervezésében ott volt két fő, aki igényt nyújtott erre a mozgáskorlátozott lejáróra, de azért azt tudatosítani kell, hogy ez, mivel nem csak az önkormányzaton múlik, hanem másik jó pár szakhatóságon, ez nem megy egyik napról a másikra, dolgoznak rajta. Ez a lényeg. Ez a lényeg. Köszönöm szépen. Köszönöm. Akkor rátérünk a szavazásra. Hódváros Önkormányzat Képviselőtestület Pénzügyi Bizottsága beszámol a Fóti Közszolgáltató Közhasznú Non-Profit Kft. 2024 évi üzleti tervének 4. negyedéves teljesüléséről, a Kft. Megbízásos beruházási tevékenységéről megnevezésű 34-es számolványok elfogadásra javasolja, aki egyetért készfeltartásra szeretne. Köszönöm. 9-es napirend. Döntés a Fóti Közszolgáltató Közhasznú Non-Profit Kft. 2025 évi üzleti tervének egyes számú módosításáról. Felkérném akkor ügyvezetőket, hogy ismertessék. Igen, tehát ez az üzleti terv, ez azért is tolódott ki időben, mert elég sok mindent át kellett nézni és be kell pontosítani rajta. Az egyik, ami itt arról szól, hogy feladatot kaptunk arra, hogy az önkormányzatnak az épületeit, illetve az objektumait, azokat üzemeltessük. Most erre az önkormányzat egy keretösszeget biztosít. Tehát ez nem azt jelenti, hogy ezt a keretösszeget ezt átutalják a Kft-nek és mi azt majd elköltjük, hanem ez azt jelenti, hogy ebből a keretösszegből hívható le, vagy hívhatók le azok az összegek, amelyek a folyamatos munkát, illetve felújítási munkákat, üzemeltetés munkákat és hasonlókat az elvégzéséhez szükségesek, elvégnek szükségesek. Ez az egyik. A másik, ugye a piacnak az üzemeltetése, ami mindjárt generál két munkahelyet is, piackerülő, illetve a piacszervező, tehát ez 20-ba jött, és igen, tehát ennek a közvilágítás, igen, az pedig a másik, és a közvilágításnak szintén ugyanaz a helyzet, tehát korábban egy külsős vállalkozó csinálta, jelen pillanatban a Kft-nek bízták ezt a feladatot, a városvezetés, és ugyanígy keretösszeggel rendelkezünk, tehát nem az történik, hogy az egész összeget lehívjuk és azt követően elköltjük, hanem annyit költünk belőle, illetve annyit hívunk le belőle, ami feltétlenül szükséges. Hogyha ennek az összegnek a 15%-a, akkor 15%-a többi megmarad, és bárhol máshol átcsoportosítható. Ja igen, még itt bocsánat, köszönöm, közben a hajlamsú volt, vadkamerák, tehát azt vettük észre, hogy nagyon sok időt, energiát leköt az illeték. És pénzt. És pénzt, így van. Az illetéktelen hulladéknak a
lerakása, tehát nagyon sok szemetet látunk itt körbe. Naponta 4-5 kontinert simán betermelünk. Ahhoz, hogy ezt az illegális hulladéklerakókat csökkentsük, ezért azt találtuk ki, hogy vadkamerákat fogunk felszerelni, majd kirakjuk, hogy kamerával ellátott, megfigyelt terület, és azoknak a járműveknek a forgalmi rendszámát igyekezzünk beazonosítani, akik ezeket a hulladéklerakókat létrehozzák egyik oldalról, a másik oldalról, hogy azt gondolom, de majd ez ki fog derülve, hogy ezt javarészt nem a fóti lakosok teszik, hanem az átmenő forgalom. Tehát Fót környezetében lévő városokból hordják ide a szemetüket, és nekünk kell ezt eltakarítani. Tehát ezt próbáljuk igazából lehetőleg a minimálisra csökkenteni, és hát reméljük, hogy a büntetések meg a maximálisak lesznek, az lesz talán úgy elrettentőbb, hogy ne ebbe a városba kössön ki más településeknek a hulladékra, mert hát nyilván nem azért dolgozunk, hogy ők ide ülítsenek, hanem azért, hogy hát Fót minél tisztább legyen, és minél élhetőbb város legyen. Azt hiszem, maradt még ki valami? És akkor a büntető feljelentést meg. Igen. A hivatalból így van, tehát amennyiben ez érinti a büntető törvénynek a különös részét, akkor ezt a településnek hivatalból meg kell tennie. Köszönöm szépen, Jegyző. Csak egy olyan kiegészítést tennék, hogy ugye, amit ügyvezető úr is említett felújítási, illetve inkább karbantartási keretet, ugye ez nem jelent az előző évekhez többletköltséget, ugye ezt eddig döntően az önkormányzat külsős vállalkozókkal intéztette el, most ugye, ahogy ez a munkacsoport létrejön, ezt ugye saját maguk meg fogják tudni valósítani, és ezáltal, mivel saját munkaerővel tudják ezt kivitelezni, várhatóan azért ez lényegesebben kedvezőbb árakot fog a piaci szférával szemben jelenteni. Köszönöm szépen. Nekem egy olyan kérdésem lenne, hogy a felügyelőbizottság az elfogadta el a tervet. Igen. Köszönöm, majd csak szeretném, hogy legközelebb majd a jegyzőkönyvet azt kapjuk meg a bizottság ülésre a hasonlóhoz. Köszönöm szépen. A vadkamera témával kapcsolatban én abszolút örülök ennek a fejlesztésnek, mert ezt most, hogy említette, hogy napi 4-5 köbméter szemét, tehát ez iszonyat. Konténer. Akkor ez hány köbméter? Éves költségben ez olyan 20-30 millió forint. Ez iszonyatos összeg. Abban bízom, hogy remélem, hogy nem az lesz, hogy a 18 helyre kirakják, akkor lesz másik 18, ahol majd megint lerakják, de hát gondolom ez ezek mobilizálhatók, tehát a kosaras emelővel ezt át tudjuk helyezni, hogyha máskor jelennének meg. Azért aggódunk, hogy ne lopják el. Annyira mobil, hogy Egyelőre most azon dolgoznak, hogy olyan helyet találjanak neki, amit emelőkosarassal úgy fel tudnak helyezni, ami nem úgy megy, hogy valaki felmeszkutál és meg elviszi, hanem talán valami. Meg hogy esetleg olyat, amiről rá tudunk látni mobiltelefon készülékről, tehát hogy ne kelljen a RTK-t cserélgetni, és akkor úgy menni a odaérünk, elviszik az RTK-t javarni, ami nem feltétlenül biztos, hanem inkább itt általában a helyszínek a minden gyorsabb elhagyása szerint megtörténni. Az sem biztos, hogy látja, hogy hol lesz a kamera, tehát nem biztos, hogy észrevehető, de minden esetben megpróbáljuk ezt megelőzni. Köszönöm szépen, de nagyon remélem, hogy sikeres lesz ez a kezdeményezés. És igen, még egy felvetésem lett volna, amit említett és Jegyző úr, hogy vajon a karbantartási tevékenység saját munkavállalókkal történő megoldásában, hogy tudjuk-e, hogy milyen mértékű költségmegtakarítást eredményez, vagy eredményez-e városi szinten. Egyébként én azt gondolom, hogy nem feltétlenül csak a költségmegtakarítás ennek a lényege, mert lehet ez is sokkal gyorsabban, kevesebb idő alatt odaérnek a kollégák. Szerintem erre egyébként az idei üzleti lezártát követően tudunk egyébként választ adni. Most ugye az önkormányzatnál is volt karbantartási sor, a GESZ költségvetésében is volt karbantartási sor, ez most már egy az önkormányzatban lesz. Volt egy intézményi referens kolléga, akinek az volt a feladata, hogy ezeket koordinálja.
Már más szisztéma szerint fogjuk ezt működtetni, de az első számlák beérkezések kapcsán lehet látni, hogy nincs ugyanolyan munka eddig, mint össze tudnék egy egyben hasonlítani, hogy egy égőcsere az ennyi, most meg annyi, de néhány elektromos munkálat kapcsán egyértelműen látszik, hogy olcsó, mint hogyha piaci szereplők van tudva. Jó, köszönöm szépen. Van esetleg bárkinek még kérdése? Igen? Egy mondat erejéig. Tehát ezek a munkák a KFT irányába, ezek úgy működnek, úgy mennek, mint hogy korábban is, hogy munkaalkalmat kapunk. Most, hogy megkaptuk ezt a plusz feladatot, itt mindig az igényeket kell nézni, tehát azért is van például az üzleti tervben esetleg eltérésről az egyik részen 136%-ot teljesítettünk, a másiknál 52, nem azok az igények jöttek. Tehát, hogyha több csapadék vízvezetésről van szó, akkor ez az igény megnő, és arra több energiát kell fordítani, amit ezt keresek, akkor alatta marad. A felújítási munkálatoknál is gondolni, hogy van hasonló szinten vagy, ott pedig a szükségesnek megfelelő és az adott anyagi keretnek megfelelően fogunk majd haladni, és akkor az igények alapján. Köszönöm szépen. Köszönöm, van-e bárkinek még kérdése, észrevétel? Nincs, akkor És már nincs eldugulva a férfináléket sem. Köszönöm szépen. Akkor átérnék a szavazásra. A Pótváros Önkormányzat Képviselő Testület Pénzügyi Bizottsága döntés a Póti Közszolgáltató Közhasznú Non-Profit Kft. 2025 évi üzleti tervének egyes számú módosításáról megnevezésű 46-os számú anyagot elfogadásra javasolja, aki egyetért, kérem készfeltartásra szavazni. Köszönöm szépen. Jó, akkor 10-es napirend, döntés az új termelői piac üzemeltetéséről. Felkérem jegyző urat, hogy ismertesse a napirendet. Köszönöm szépen. Ugye itt a határozati javaslatban látszódik, hogy ugye volt egy 24. szeptemberi döntés, ezt a döntést szükséges visszavonni. Tartalmilag azért főleg a működési szabályzat jelentősen nem változik, pár tevékenységgel kiegészül, illetve az előterjesztésben még két dolog látszódik igazán, hogy akkor az üzemeltetése milyen feltételekkel fog megvalósulni, és ugye várhatóan reményeim szerint, hogy április 1-től ugye a piac már ténylegesen tud üzemelni, illetve a határozat 4-es pontjában látható a tényleges díjak, amennyiért az asztalt, pavilon, illetve az egyéb ilyen különböző árusítóhelyeket bérelni tudja majd az önkormányzattól. Köszönöm szépen. Köszönöm. És ide volt egy módosítójavaslatom a BKD-n. A magas határozati javaslatnál a díjazások. Az asztal az 1000 forint, a pavilon 1500, a fedett pavilon 2000, és a foodtruck pedig nem változott. Szóval ilyen módosítást eszközöltünk. Tudnélik, azt tisztázni kell, hogy ez a piac sosem lesz rentábilis. Tehát igazából, hogyha 10-szeresét kérnénk el a bérleti díjakra, akkor sem tudja fenntartani a magát. Illetve még egy gondolat a piaccal kapcsolatban, hogy nagyon sok mindennek praktikus, csak piac nem. Úgyhogy elég sokat rá kell költeni ahhoz, hogy élhető, gyakorlati szempontból működtethető piac jöjjön létre. Ez ilyen 10 milliós nagyságrendű. Úgyhogy még jó néhány évért rá kell költeni a következő hónapokban ahhoz, hogy egy piackompatibilis verzió jöjjön létre, mert nagyon jól kitaláltak mindent, csak abban nem gondoltak bele, hogy működtetni azt, hogy fogják. Erről majd részletes tájékoztatás lesz, csak azt akarom ezzel mondani, hogy rengeteg munka van abból, hogy egy hozott anyagból használható anyagot gyújtjuk a következő néhány hónapban. Köszönöm szépen. Van-e esetleg kérdése észrevétel bárkinek? Akkor polgármesteri módosító javaslataival, meg módosított számaival kiegészítve kérem, hogy szavazzunk a termelői piac üzemeltetésével kapcsolatban. Aki a módosítással együtt egyetért elfogadásra javasolja, kérem készfeltartással szavazzon.
Következő napi rend, a döntés a Ford Szent Benedek utca 15 első emelet 6 számú lakásbér beadásáról. Felkérem Jegyző urat, hogy ismertesse a napi rendet. Köszönöm szépen. Itt igazából arról lenne szó, hogy ugye a Kft. Alkalmazásában lévő önkénteseket helyeznénk át ugye az 5-ösből a 6-os számú lakásba, és akkor ott 27. december 31-ig, akkor ott laknának. Köszönöm szépen, van a kérdés észrevétel nincs. Akkor a 37-es számú anyagot, aki elfogadásra javasolja, kérem készfeltartásra szavazunk. Köszönöm megtenni. Jó, és akkor a nyílt ülésen az utolsó napi rendi pont a döntés a Tóth Németh Kálmán utca 37-es számú 3554-es helyezett számú ingatlan értékesítési pályázatának kiírásáról 45-ös számú anyag. Felkérem Jegyző urat, hogy ismertesse az előterjesztést. Köszönöm szépen, ennek is két részre szednénk. Ugye volt egy 24 hetedik havi határozata a képviselőtestületnek, amiben ugye itt a Németh Kálmán iskolának ezt a terület egy részét hasznosításra átadta, ezt visszavonnánk, és ez az ingatlan igazából nem túlságosan hasznosítható az önkormányzat számára az állaga miatt, ezért merült fel ennek az értékesítése. Igen, és ezért ugye erre egy értékbecslés született, és ennek megfelelően értékesíteni pályázat útján ezt az ingatlan. Köszönöm. Köszönöm. Tehát én akkor jól értettem, hogy tehát az ingatlan felújítása sokkal többbe kerül, nem úgy. Igen, köszönöm szépen. Voltak hivatali munkatársak a Kft. Részéről, az önkormányzat vezetése, és nyilván voltak laikusok is, meg hozzáértők, de ez volt az egyetlen olyan ingatlan, lakás, ház, amire mindenki egyértelműen azt mondta, hogy ránézni is felesleges, mert teljesen katasztrófa, milyen állapotban van, vagy állapotban van. A többinél nyilván próbálunk egy gazdaságos felújítási ütemtervet csinálni, de ehhez hozzányúlni is felesleges, mert iszonyat sokba kerül. Többre, mint egyébként amennyire el tudnánk adni, valószínűleg úgy nem tudnánk. Úgyhogy inkább hasznosítanánk el. Köszönöm, van esetleg kérdés észrevétel? Nincs, akkor szavazásra rátérnénk. A döntés a Tóth Németh Kálmán utca 37-es számú 3554-es helyező számú ingatlan értékesítési pályázatának kiírásáról megnevezésű 45-ös számú anyagot elfogadásra javasolja, kérem készfeltartásra szavazni. Köszönöm szépen. És akkor egyebek napirendi pont, nem tudom, hogy bárkinek van-e napirendhez hozzátenni valami, nincsen. Köszönöm, akkor a nyílt ülésre.